Na, mondasz valamit, hogy endorfi? Nem igazán, ugye? Pedig ez a gamer márka a környező országokban súlyozottan az északi területeken igen nagy elismertségnek örvend. Konkrétan Lengyelországtól Finnországig az egyik legkeresettebb gamer márka. És mint ilyen márka, hol lenne ennek Magyarországon a legjobb helye, ha nem az isteni Railcrew-nál? Igen, nálunk. Ne nézz már így! Maradj velem és megmutatom neked az Endorfi legújabb gamer egerét, ami a napokban fog debütálni, és Magyarországon először és egyenlőre egyedülálló módon itt a csatornán mutatom be nektek azt az egeret, ami le fogja uralni egész éjszakot. Iratkozz fel és nyomj rá a harangra. Ígérem, mostantól nem hagylak magadra. Mától nem lesz az élet olyan egy csík boomer. Rádugta az ajtót az isteni Railcrew. Nyilvánvalóan nem vagyok gamer, nem is akarom eljátszani, hogy gamer vagyok. De abba bele tudok gondolni, hogy milyen idegtépő lehet, mikor a legizgalmasabb játék pillanatokban egyszerűen csak lemerül az egered. Vagy amikor munkára használjuk, és egy fontos projekt leadási határideje következik, és egyszerűen az egér beadja az unalmast. Az alacsony DPI miatt lassan mozgunk a képernyőn, ezáltal csökken a hatékonyságunk és a produktivitásunk. Valami ilyesmit élhetnek át a gamerek is, amikor lövöldözős játékban akarnak játszani, és egyszerűen nem tudják eltalálni a célt, mert az egér pont nem odaugrik, hiszen nem megfelelő a felbontása. És itt jön a képbe az Endorfi Live Plus Wireless, aki megoldást jelentett az előzőekben felsorolt problémákra. Na de bontsuk ki, nézzük meg, mert mégis egy gamer egérről van szó, mutatnia kell valahogy az asztalon. Ennyit már én is megtanultam a gamer létből. Leírás. Kapunk egy igen menő kábelt az egérhez, aminek ilyen biztonsági USB-C csatlakozója van, valamint az egész fonott, tehát nem fog megtörni, elszakadni, és olyan könnyen sérülni. Szerintem olyan 2 méter lehet, elégnek kell, hogy legyen. Nekem elég lenne, bár én a hosszú dolgokhoz vagyok szokva. Ez egy másik videó témája. Kapunk hozzá matricákat. Ha ki tudom nyitni, meg is fogom nektek mutatni a matricát. Kapunk hozzá egy Endorfi gyöngyházfényű matricát, és kapunk tappancsokat, amivel könnyebben tudjuk irányítani. Ennek az a különlegessége, hogy ez olyan tappancs, hogy fölragasztod rá, elkezded használni, majd retkes lesz, fogod, letéped róla, langyos vízzel lemosod, visszaragasztod, és ugyanúgy használod tovább. Na de nézzük a lényeget. Itt van tehát a Live Plus Wireless egér. Nagyon szép matt műanyag borítása van. Nyilvánvalóan ez a lukacsos dizájn, ugyanis a súlyozására nagyon figyelt a cég, mindösszesen 69 g. Csatlakozásra 2 módunk van, vagy Bluetooth-szal, vagy 2,4 GHz-es internettel tudunk kapcsolódni a géphez. Használható wire-ös és wireless módban is. Nyilvánvalóan itt van hozzá ez a biztonsági USB-C csatlakozó, amit ha bedugsz, akkor sokkal kevésbé könnyen tudod kirántani, mint egy átlagos USB-C csatlakozót. Ami nekem vesszőparipám az egereknél, és ő átment a teszten, az nyilvánvalóan az, hogy én balkezes vagyok, és hát vagyunk így a világon még néhányan. Az Endorfi gondolt a balkezesekre is, ugyanis ez nem kimondottan jobbkezes, hanem 2 kezes egér, bármelyik kézzel tudjuk használni. Na de van még valami a csomagban, mert hogy van még egy olyan feature ennek az egérnek, ami miatt én azt gondoltam, hogy érdekes, ez pedig az üzemideje. Egy töltéssel, és akkor itt már megelőlegezem azt, hogy mi van a kezemben, egy töltéssel 160 órát tud működni ez az egér, a töltés pedig egész egyszerűen egy mágneses töltődokkal történik. Én nagyon-nagyon szeretem a wireless egereket, nekem is van, nem az az elsődleges egerem. Miért nem azt használom elsődleges egérnek? Azért nem használom azt elsődleges egérnek, mert állandóan elfelejtem feltölteni. Meg elemet kell benne cserélni, amelyik nem töltős. Ez viszont tökéletes megoldás, mert ha dolgoztál, akkor egyszerűen csak rápöttyinted, a helyén marad, és közben töltődik. Tehát a problémát, amit vázoltam az elején, miszerint játék vagy munka közben mennyire borzasztó az, amikor lemerül az egér a legfontosabb pillanatokban, nyilvánvalóan a legfontosabb pillanatokban, azt ez a kis kütyű teljesen ignorálja. Ez nem tud lemerülni munka közben, ha nem vagy olyan hülye, hogy így tartod, amikor nem dolgozol vele. Nagyon fontos, tehát figyeljetek oda, mert kommentben kikérdezem. Egy dolgot kell megtanulni, hogy ne merüljön le az egér. Nem így tartjuk, amikor végeztünk vele, nem így. Ez rossz. Így. Ennyi. Ha ezt megtanulod és betartod, ez az egér munka közben sosem fog cserben hagyni. Mi van a pontossággal? Gamereknél annyit már megtanultam, ilyen kezdő gamerként,
hogy gamereknél nem azért nagyon fontos a magas DPI, mert hogy azon játszanak, hanem azért, mert az a DPI, amin játszanak, hány százaléka a maximális DPI-nek, annak megfelelően jó vagy rossz. Egyszer értettem. De valami ilyesmi. Kommentben írjátok le, hogy van ez, gamerek, jó? Mert ebben nem vagyok jó. Mondjuk egy tervezésnél, egy AutoCAD-nél, de akár egy Photoshop, Illustrator, bármilyen olyan programnál, ahol nagyon fontos a pontos mozgás, ott azért oda kell verni DPI-ben is, és ott nem az alját szoktuk használni a skálának. És ez az egér rendelkezik 26 000 DPI-vel, ami azt jelenti, hogy igen precízen tudunk vele dolgozni. De nyilvánvalóan a gamereket szólítottam meg a videó elején, tehát a gamereknek kell még adjak egy pici infót, úgyhogy 3 dologgal tudom még kiegészíteni az elhangzottakat, mégpedig azzal, hogy az egy dolog, hogy 160 óra használat töltés nélkül, amit ígér a készülék, az egy dolog, hogy ultrakönnyű 69 grammos maga az egér, de Pixart PAV3395-ös érzékelő és Kali GM 8.0 mechanikus kapcsoló dolgozik benne. Boom! És nyilvánvalóan 6 programozható gombbal is rendelkezik a drágaság. Szóval azt kell mondjam, hogy végre egy olyan egér, ami bár gamer egér, tehát szeretjük a ledeket, viszont alkalmas munkára is, és a legnagyobb problémát küszöböli ki a wireless egerek terén azt, hogy lemerülnek. Ez egy pontos egér, ami nem fog neked lemerülni, ha így tartod, amikor nem dolgozol, vagy játszol vele. Sok mindent szeretünk az északiaktól, igaz? Kezdve a magasabb béreiktől az alacsonyabb bolti árakig, de azon kívül, hogy szép bútorokat gyártanak, nagyon tudnak kellemes hangulatot teremteni, abban is igazat kell adjunk nekik, hogy az Endorphin márkát előnyben részesítik. Kommentben egyébként írjátok már le, légy szíves, azt is, hogy ti hallottatok erről a márkáról, mert megmondom őszintén, mivel én nem vagyok gamer, én nem régen ismerkedtem meg ezzel a márkával, néztem utána, nézegettem, hogy miket gyártanak. Tudom, hogy kapható itthon is, viszont azt is tudom, hogy tőlünk északra éli igazán a piacát. De ha mondjuk neked van egy Endorphin egered, vagy állítható asztalod, vagy gamer széked, akkor mindenképp kommentben írd le, hogy mik a tapasztalataid vele. Köszönöm szépen, kedves gamerek és nem gamerek, hogy megnéztétek ezt a videót. Ajánlom figyelmetekbe az egeret. Láthatjátok, link nincs a leírásban, promókód nincs a leírásban. Keressétek az interneten, meg fogjátok találni, szerintem itthon is kapható lesz az egér, de külföldi webshopokban is hamarosan megjelenik, ugyanis tényleg a napokban kerül piacra. Köszönöm az Endorphinnak a bizalmat, nektek a megtisztelő figyelmet, használjatok Endorphint, vigyázzatok magatokra, szevasztok! Iratkozz fel és nyomj rá a harangra, ígérem mostantól nem hagylak magadra.